19 kisgyermek ballag el az óvodából. 18-an a helyi általános iskolában, egy kisfiú pedig Újhajtjánban folytatja tanulmányait. Az óvoda hagyományá vált saját ünnepei kiemelt fontosságúak. Ilyen a ballagási ünnepségünk is. Ezen a jeles napon összegyűlik az óvoda közössége, a szülők, az óvoda munkatársai és a kisgyermekek. Kedves szülők! A mai nappal nem csak gyermekeik életében, de az önökében is lezárul egy fejezet, véget érnek az óvis szülői évek. Bízom benne, hogy olyan nagy szeretettel idézik majd fel ezt az időszakot, mint mi, az Mosolygó Alma óvoda pedagógusai és dajkái. Nagyon gyorsan elszaladt ez a 3, 4, 5 év. Soha nem felejtem el azt a napot, amikor először jöttek gyermekeikkel az óvodába, és ránk bízták legféltettebb kincseiket, bölcsödés, óvodáskorú gyermekeiket. Volt olyan kisgyermek, aki első pillanattól úgy viselkedett, mint a világ életében az óvodába járt volna. Volt, aki nagyon lassan fedezte fel az óvoda világát, a csoportszobát, az udvart, és volt olyan is, aki egész nap az óvónéni vagy a gondozónéni ülében ült és sírdogált. Tudom, nagyon jól fel fogják magukat találni az iskola világában, hiszen egyre magabiztosabbak, könnyen alkalmazkodnak az új szokásokhoz, szabályokhoz. A gyermekekre különösen igazak Márai Sándor szavai. A világ megismerése érdekes, hasznos, gyönyörködtető, félelmetes vagy tanulságos. Önmagunk megismerése a legnagyobb utazás, a legfélelmetesebb felfedezés és a legtanulságosabb találkozás. Köszönöm óvodapedagógus, dajka kollégáimnak áldozatos, lelkiismeretes munkájukat, soha el nem fogyó türelmüket, jókedvüket és sok-sok vidám percet, meghitt pillanatot, hogy a gyermekek legnagyobb utazásához, a világ megismeréséhez segítő kezet nyújtottak. Hagyományainkhoz híven utolsó aktusként kis tarisznyát kapnak búcsúzó gyermekeink útravalóul, benne habuba sült pogácsával, a középsősöktől kapott apró ajándékokkal. Ezután felhangzik együtt énekelve a kedves óvodám, sok vígnap után itt a búcsúnap indul a csapat kezdeti ballagási dalocska, és fájó szívvel, féltő szeretettel engedjük őket útjukra. Féltve, de büszkén engedem őket minden évben az iskolába, bízom abban, hogy megállják a helyüket, és igazi gyermekként okosodva élhetik tovább mindennapi életüket. Kérem, engedjék meg, hogy egy kis oklevéllel köszöntsem azokat a szülőket, akik éveken keresztül segítették az óvodánk, illetve saját csoportjuk munkáját. Kívánom, hogy az iskolában is ilyen aktívak, tevékenyek legyenek, és aki hallja a nevét, kérem szépen, hát tapsoljuk most meg, nem kívánom, hogy ilyen esőbe ide fáradjon, de az óvónéniktől a végén megkapják az oklevelet. Köszönöm szépen Nagy Lili szülőnek, Botos Zoltánnénak, Tóth Tamásnak, Tóth Istvánnak és Tóth Istvánné nagyszülőknek, Tóthné Seres Krisztinának, Korilla Dórának, Ország Erikának, Klósz Eszternek, Gyurica Hajnalkának, Török Tímeának, Murárikné Csonka Juditnak, Jeremiás Attilánénak, és végül, de nem utolsó sorban, Hermányosné Bertók Anitának. Köszönjük szépen a 3-4-5 éves áldozatos munkájukat. És most pedig szeretném átadni a szót Sipeki Zsolt polgármester úrnak. Jó napot kívánok mindenkinek, tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket Bencsen Miklósi Mosolygó Alma óvoda ballagási ünnepségén. Hát amikor idefele jöttünk a nejemmel, az jutott eszembe, hogy a májusi eső aranyat ér, de ma már június van. Vigasztaljon bennünket az a
tény, hogy azért jó néhányan vannak ebben a faluban, akik imádkoztak ezért a kis csapadékért, ami mondjuk várhatott volna egy picit, de térjünk vissza a falagási ünnepségre. Hát ezennel elérkeztek ezek a gyerekek életük első ballagásához. Én azt kívánom a gyerekeknek is, és önöknek is, kedves szülők, hogy minél több ilyen mérföldkő, minél több ilyen esemény, minél több ballagás legyen a gyerekek életében, hiszen két dolgot nem lehet elvenni tőlünk, két dolgot nem lehet elvenni a gyerekektől. Az egyik a neveltetésük, a másik pedig a tudás, ami a fejükben van. És ezek nagyon fontos dolgok. És minél több ismeretet szereznek a gyerekek az őket körülvevő világról, annál nagyobb eséllyel lesznek kiegyensúlyozott és boldog életet élő felnőttekké. De addig még sok víz le fog folyni a Dunán, és erre az időszakra szeretnék a szülőknek és a gyerekeknek is erőt, egészséget, kitartást és sok sikert kívánni. És most pár szóval megmagyaráznám, hogy mit is, miért is van ez a gyönyörű virágcsokor a kezemben. Nem tudom, hogy az itt jelenlevők tudják-e, hogy mit jelent az a szó, hogy pedagógus. Azok kedvéért, akik nem tudnak, elmondom, hogy ez egy görög eredetű szó, pedagógosz, rabszolgát jelent. Az ókori Görögországban ugyanis a tehetős görög polgárok a tudományokban jártas, okosabb műveltek szolgáikra bízták a gyermekeik nevelését, és ezek a szolgák szinte rabként egész napjukat a gyermekek közelében töltötték. Hát az elmúlt 2500 év során nagyon sokat változott a világunk, és bízunk benne, hogy a mai pedagógusok nem rabszolgamunkaként élik meg hivatásukat, valamint a társadalom is nagyon sokat változott, és ma már nem csak a jómódú polgárok engedhetik meg maguknak, hogy iskoláztassák, tanítassák a gyermekeiket, hanem ez alanyi jogon jár mindenkinek, és egy jól működő iskolarendszer gondoskodik arról, hogy mindenki megkapja a legmagasabb szintű oktatást, amire a tehetségéből, az adottságaiból telik. És a modern világban ma már nem szolgákként tekintünk a pedagógusokra, hanem a társadalom egyik legmegbecsültebb, legfontosabb rétegét köszönhetjük bennük, és olyannyira fontos ez a réteg a társadalomnak, hogy minden év júniusának első vasárnapján a pedagógus napon a pedagógusokat ünnepeljük. Úgyhogy ezzel a virágcsokorral képletesen szeretném megköszönni a Mosolygó Alma óvoda valamennyi óvoda pedagógusának és valamennyi munkatársának az elmúlt évben végzett munkáját, és átnyújtanám ezt a csokrot Szikrásényi Magyar Mónikának, óvoda vezetőnek, és köszönteném valamennyi önk nevében pedagógusnap alkalmából, hiszen holnap lesz június első vasárnapja. Isten köszönöm. Köszönöm szépen a kollégáim nevében is, és most pedig következzen a nap fénypontja. Kérem, fogadják szeretettel a Süni és a Maci csoport ballagó műsorát. Amíg csak lehet, remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Köszönjük szépen! Nem vártam senki, és mégis itt vagyok. Hét mérföldes csizma, sarkom elkopott. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Látom ezt a sok kedves vendéget.
mosolyogtak, a ügyesek voltunk, örültek, tapsoltak. Látom, mind eljöttek, akiket úgy vártunk, érezzék jól magukat, szívünkből kívánjuk. Maga búcsúzás napja, azért járunk sereggel, hogy tréfáljunk kedvünkre. Maga búcsúzás napja, bé-bé-bé, iskolába menjünk bé. Szüleink örömére, tanítóknak kedvére, bé. Nászi Magda, óvodától iskoláig. Egyszer régen édesanyám megfogta a kezemet, kicsit féltem, amikor az óvodába vezetett. Csodálkoztam, mennyi játék, mennyi asztal, mennyi szék. Gyorsan múlt a legeleső nap, gyorsan futott el a hét. Négy év telt el, négyszer láttuk az óvoda ablakába, hogy zöld lombok integetnek, vagy száraz ágy van a fán. Ha nem közben úgy megnőttünk, hogy az ágyunk kicsi már, mesesarok helyett holnap az iskola padja vár. Szalai Borbála, utolérem a bátyába, mitogadás irigyeltem, hogy a bátyám iskolás, hogy neki gyerekjáték, az írás, az olvasás. Csodáltam, hogy milyen szépen formálja a betűket, hiába van sok belőlük, ismeri a nevüket. Úgy megy neki az olvasás, akár csak a vízfolyás. Hely, gondoltam, mikor lesz már belőlem is iskolás. És most, amikor beillattak az iskolába az idén, megfogadtam a bátyámat, utolérem víz én. Kedves óvodám, sok hív nap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzán, kísér ezután. Drága öreg óvodám, milyen szép is vagy ma, virágruhát öltöttél fel erre a szép napra. Elbúcsúzom én most tőled, játszottam már eleget, sírtam is és kacagtam is, másnap adom helyemet. Kilőttem az ágyacskámat, kis székem is kicsi már, fekocka és járványom a szó, Isten veled mese vár. Bónéri félek, mesél majd a húgocskámnak, úgy, ahogyan nekem tette, hogy ne élje sose bánnak. Márika, Márika, Sport Bence, Vika Józsi, Virág Gyermelec. Kovács Barbara, fontos dolgok, mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolába van-e medence, szünetben szabad-e fölmászni a fára, és van-e gesztenye fa beállni alája.
Ha csak kicsit esik a langyos nyári eső, vagy talán mindenkinél lesz az udvaron esernyő. Van-e ott kedves, ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni? A Lító néni szeret majd engem, ha jól tudom, a leckét megpuszilgat engem. Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, és a anyukám is eljöhet majd velünk. A Lító néni az ölébe ültet, a legnagyobb valamit nagyon megbüntet. És lesz szülnap, reggelek, napi nóka, leszel ropi, süti, meg mindenféle torta. Mi vár rám az iskolába, úgy szeretném tudni, legjobb volna mégis mindig itt maradni. Sok-sok mese, lótajáték,
napsugara szép világ. Itt játszottunk télen, nyáron, nőttem és velem nőtt a szél. A baba, a labda, akkor tanultam versen, mesét. Hát de jó volt ide járni, ugye bizony gyerekek? Óvó néni, akár csak az édesanyám szeretett. A csengőig ágaskodtam, most elérem könnyedén, és a kicsiknek most én mondom, te is megnősz, kis öcsém. Hívogat az iskola, de kérdezik óvodám, nem felejtünk el soha. Én, ha felnőtt leszek, nem fogom el a szemeket, mert a szemét, az kuka lakó, az kerkő szélére, az mégsem való. Papa, mi leszel? Hogy egyszer nagy leszel? Hát mi leszek, hát óvó néni, mennyit fogok majd mesélni? Minden tudok kis csikóról, cukorlá lesznél a hóról. Hogy mint lehetem egy törpére, mit nem érdek, kincset mértem. Mennyit fogok majd mesélni? Bár lennék már óvó néni. Mi leszel? Mi leszel? Hogy egyszer nagy leszel? Az állatkert minden álmom, szamár majom jó barátom. Gondoskodom mindig róluk, én vagyok az anyukájuk. Minden állat a kedvencem, állatorvos lesz belőlem. Isten Martin, mi leszel, hogy egyszer nagy leszel? Nagyon-nagyon utazom, a kamionokkal elbírok. Kormánnyal a kezemben, járom az országot sebesen. Hogy herceg nem leszek, én bíz kamionsofőr leszek. Mi leszel, hogy ha egyszer nagy leszel? Falkat nézek papácával, fület nézek kislámpával. Hivatásom komoly dolog, mindenkit én meggyógyítok. Nem henélek sok a dolgom, mi lesz nevem, hanem orvos. Istenem, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? A kőműves, az ám ügyes, házat émít emeletes. Toronyháza zölden kéket, hígigélen, hígigének. Hogyha egyszer nagy leszek, én kőműves leszek. Isten Mária, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Balerina leszek én, végzem a sok gyakorlatot, soha el nem fáradok, én mindig fit maradok. Hogyha egyszer nagy leszek, én biz balerina leszek. Visszasítom, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Vadász leszek, a vadonban élek. Senki fiával én nem cserélek. Megvédem az állatokat, szelíd őzen szarvasokat. Mála lesz az Eden, két kicsi bors játszik meg. Isten, mi leszel, hogy egyszer nagy leszel? Kertész leszek én bizony, virágaim gondozom. Lesz majd rózsám, ne felejtsem. Piros sapkás tulipánom, gyöngyvirágom csöngettyűit csöngnek majd a virágbálon. Isten Dani, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Uktaskodom most is már tanulnál, kakadok, kakadok, kevedek, havadok, reszedek. Elkészülök iskolását, pédeszek, háztak el. Isten Dani, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? A tengerész, bátor, merész! Száz vihara is szembenéz, ringa hajó viszi messze, hullámzó kék tengerekre. Hogyha egyszer nagy leszek, én biztengerész leszek.
te jó Zsuzsa, mi leszel, hogy egyszer nagy leszel? Én hát rendőr bácsi, nem hagyok senkit ellenállni. A rendet én felügyelem, aki bajba kerül, megmentem. Bence és Gergő, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Igazi űrhajók, lenne pompás, lenne jó, elrepülnék feleveszre, magakkal versenyezni, csillagokkal barátkozni, a holdon megvacsorázni. És te Bence, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Hogyha egyszer nagy leszek, én gépszerű leszek. A gépekkel sokat foglalkozok, az elromlott gépeket mindig megjavítom. Rengeteget dolgozok, a maradék időben meg csak gondolkozok. És te a mamonya mi leszel, hogy egyszer nagy leszel? Hogy állatokat sejtem, esélyt minden állatot megvétek. Sokat játszom mindig velük, így én már csak a kedvencük. Hogyha én nagy leszek, mi is állat gondosó leszek. És te Gergő, mi leszel? És te Amanda, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Szoknyát varrok, foltozok, minden ruhát kiavítok. A sok ruha mind rám vár, varrógépen mindig jár. Hogyha egyszer nagy leszek, én vízvarrónő leszek. És te Tomó, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszek? Pénzügyő lesz belőlem, ezért mindent felügyelek. Az én munkám nagyon fontos dolog, estére mindig el is fáradok. Ha én egyszer nagy leszek, biztos, hogy pénzügyő leszek. És te Timike, mi leszel, hogyha egyszer nagy leszel? Szeretem az édességet, ezért én minden süteményeket megtervezem. Mindegy, hogy habos, vaníliás vagy csokis, elkészül a belevaló puding is. Egész nap csak sürgő forgok, ezért én jó cukrász vagyok. Nincs semmi dolgunk, lesz szakásunk, meg doktorunk. Pénzügyőrünk, zengerészünk, szorvosoló kis kertészünk. Hanka lesz az óvónéni, mennyi mindent fog mesélni. Atika lesz farkas kérge, Zalán tengerész megtermek. Kiből mi lesz, kire mi vár, tudjuk mi vár, tudjuk mi vár. Now
Köszönöm.
Vannak a nagyok, vajon hová mennek? Miért hagynak itt minket, meg ezt a széketet? Kinőtték a komodát, unják a meséket? Miért szól neki sok vers és búcsúzó ének? Iskolába mennek, betűket tanulni, sok Nakladár Jászmin, Sedro Martin, Szebelédi Panka, Torplósz Mária, Török Alex, Botos Tímea, Dinka József, Kapka Ramona, Kalász Gergő, Lőrinc Már Bence, Nagy Amanda, Tóth Bence, Tóth Tamás, Ujjás Jánosné, Ipacsné Gyenes Klára, Gyenes Klára,
Levicki Sándorné. Bargáné Bíró Katalin. Bakóné Csereklei Beatrix. Rigó Éva. Sziklásiné vagyok. Természetesen Szente Angelika is búcsúzik. Gyere, Angi! Itt az elsőben ez így alakult, tőled is szeretettel búcsúznak a középső csoportosok. Iskolában iratott be az édesanyám. Hagyom a nótáskem, kicsi jó hozzám. Búcsúszóra már felét csak kedvőtlen kedvek. Szervusztok át kis hajtások, kedves gyerekek. Itt hagylak már zöld üveg és csillogó éneket. Öpke táncok, míg mesék és kacag oldalok. Búcsúszóra már felét csak kendőt lengetek. Édes, kedves kis óvodám, én már elmegyek. Kedves óvodám, sok víg nap után, itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzám, után. Most pedig megkérem kedves vendégeinket, hogy adják át a virágaikat a Ballagónak csoportosoknak.